Ígérem, nem járatlak le. Egy ütéssel a padlóra küldelek, nehogy leég. Szóval úgy. Csak tessék, a végén úgyis téged visznek el az orvosok. Ki hitte volna, hogy a kis nyavajás idáig felküzdi magát? Igen. Az első 2 körben szerencséje volt, de a mázlia most elhagyta. Szerintem túl sem fogja élni. Fájni fog neki, az biztos. A Hyuga klán harcosát sohasem győzi le, túl kevés hozzá. Ez az. Becsüljétek csak alá, barnok. Én már megtanultam, hogy ez nagy hiba. Most rajtatok a sor.